Tudsz egy kicsit arról mesélni, hogy te brandépítő, márkaépítő szakemberként mire használod a neurolingvisztikus programozás eszköztárát? Igen, persze. Hát egyrészt több területen is tudom használni, ezt így már megfigyeltem, és tényleg a képzés óta így tudatosan figyelem ezeket, hogy hol is lehet, vagy észreveszem, hogy akkor itt még lehetne erősíteni. Az egyik ilyen az már az első, amikor így ügyfelekkel, vagy akár még csak potenciális ügyfelekkel találkozom. Mert annak köszönhetően, hogy tudom, hogy például figyelje meg, hogy ő egy vizuális, vagy egy kinesztetikus típus, vagy hasonlók, hogy megfigyelem a viselkedését, könnyebben tudok kapcsolódni vele, akár könnyebben tudom a bizalmat építeni a különböző nagyon egyszerű kommunikációs, ugye ezért ennél többről szól, de lebutítva kommunikációs technikákkal. Ez az egyik, akár tárgyalások során is, hogy zökkenőmentesebben működjenek a folyamatok. A másik, amikor már konkrétan az ügyfelekkel dolgozom, akkor ugye alapvetően én tényleg azt szoktam mondani, hogy a márkaépítés azért egy ilyen komplexebb dolog, tehát nem csak arról szól, hogy akkor arculatot készítünk, vagy egy szlogent megfogalmazunk, hanem én a márkát életre hívom. És ahhoz, hogy megtaláljam azokat a dolgokat, amik ott vannak, ahhoz így a mélyére kell menni. És akkor egyrészt észreveszek jó megnyilvánulásokat, amikre tudok építkezni, vagy amikre tudok kapcsolódni. Vagy a másik, hogy könnyebben tudom ott is a bizalmat kialakítani, hogy ez megteremtődjön, és hogy tényleg életre hívjuk azt.